gyerekkorban már elmondják, hogy mit lehet, mi a jó, mi a nem. Mire felnősz, már nem, hogy mire felnősz, mire egy 10 éves, hogy már van egy kialakult hitrendszered, egyfajta kondicionáltságod. És ahhoz, hogy te egy bizonyos élethelyzetre, egy bizonyos dologra ne abból a perspektívából reagáljál, ehhez nagyon fontos, hogy újra kell írni a programokat, hiszen egy adott élethelyzetre mindig ugyanúgy reagálsz. Ezek a megoldóképleteid, ezt tudod. Erre vagy kondicionálva, ezt ismered. Főleg így vagy traumatizálva gyerekként, és a trauma megszólal belül, a traumából te reagálsz, és ugyanazokat az élethelyzeteket hozod létre. Na itt jön az a fajta munka, hogy át tudod írni a reakciódat, át tudod írni, meg tudod érteni a saját traumádat, és meg tudod érteni azt a fajta reakciót, hogy 10-ből 9 mindig ugyanaz. De más szemszögből, más reakcióval egy más valóságot hozol létre. Legyen szó a párkapcsolatodról, ha mond valamit, és erre reagálnod kell. Legyen szó arról, ha megbántanak, legyen szó arról, ha bejön egy külső inger. Ezeket mind át lehet írni, csak nagyon-nagyon rések kell lenni, mert a